fejlesztésnek alapvetően 3 eredménye lehet. A vállalkozások fejlesztésének, gyakorlatilag saját magad fejlesztésének is, hiszen te vállalkozóként vagy. Jó? De most nem arról beszélek, hogy műkörmös kurzusra, díszítő tanfolyamra beiratkozol, vállalkozás fejlesztés. 3 eredménye lehet. 1. Még sikeresebb leszel, tovább fejlődsz, fejlődési pályán maradsz. Ez jellemzően konjunktúra idején van. Ugye, amikor habzsidőzsi van, amikor mindenkinek jó megy. Mert akkor tökre belefér az, hogy elszúrsz egy árazást, és ki se számolod, hogy mennyi a fix költséged, meg egyébként a változó költséget visszaosztod egységára. Fogalmat sincs róla, hogy mennyi lenne az óradíjad, amin dolgozni kell, soha nem számoltad ki, mennyibe kerül egy ségnyi géllak, amit fölvittél. Tökre belefér. Tudod miért? Mert mennyiségből megoldod, áttolod. Mert hogyha nem elég a pénz, akkor dolgozok szombat-vasárnap is. Más kérdés, hogy ez nettó szívás, de meg tudod oldani, mert van rá kereslet. De ha fejleszted a vállalkozásodat, akkor lehet, hogy képes leszel arra, hogy ugyanennyit keresek, csak kevesebb munkával. Vagy kevesebb munkával, nagy Isten, többet keresek. De ezt csak azért, mert te bent ülsz és csinálod mókuskerék a körmöket, nem fogod tudni megvalósítani. Ezen neked kell dolgozni. Hogy lehetek képes arra, hogy olyan brandet építsek, olyan márkát, olyan social media megjelenésem legyen, olyan ajánlói rendszerem legyen, hogy akik tőlem elmennek, azt mondják, gyere ide, menj a Lacihoz műkörmöt csináltatni, mert olyan mandula körmöt csinálsz, hogy bekakilsz. Hogyha ez megvan neked, akkor ezzel előrébb tudsz lépni, és mondjuk tudsz árat emelni. És nem az van, hogy csak úgy tudsz több pénzt keresni, hogyha szombat-vasárnap is dolgozol. Oké? Még sikeresebb leszel, tovább fejlődsz. Na, a második verzió, hogyha nem is fejlődsz, de túlélsz, talpon maradsz. Ez ugye jellemzően a válság, a recesszió idején érvényes, mondanom se kell, senkit nem akarok riogatni, válság lesz, van gyakorlatilag. Tehát most ez a rész jöhet be. Lehet, hogy nem fejlődsz, de te leszel az, még egyszer mondom, az a 25-30%, aki egyáltalán túléli. A többi az bezárja, lenyeli, eldobja a kulcsot, jó napot kívánok, azt csinál valami más. Majd föltalálja magát. Ez is lehet az eredménye. És a harmadik eredmény, hát hogy elsüllyed a hajó. Nettó szívás. Tök mindegy, mit csinálsz. Ha fejlődsz, ha nem fejlődsz, akkor is bezársz. Mert hogy mondjuk lesz egy olyan rendelet, megint olyan dolgot mondok, ami szerintem nem lesz annyira ismeretlen, hogy be kell zárni 2 évig. Volt ilyen, csak mondjuk 2 hónapig. Ugye emlékszünk rá, szerintem. Mindenki emlékszik rá. Görögországban most voltam kint a görög partneremmel tárgyalni, ott 1 évig nem lehetett kinyitni a körmös szalonokat. 1 évig ízlegessük. Mit csinálunk 1 évig, ha nem lehet kinyitni? Jó, tehát lehet, hogy olyan körülmény jön, hogy elsüllyedsz, mert ez van, és akkor fölteszed a kezedet, hogy hát sorry, de akkor sem mindegy, hogy milyen járulékos költségekkel, milyen járulékos károkkal, éppen te említetted. Nagyon nem mindegy. Ugye, hogy elsüllyed a hajó, de nem mindegy, hogy a legénységnek hány százaléka veszik oda, vagy egyáltalán oda veszik-e valaki. A prezentációs guruk azt szokták mondani, hogy a leghatásosabb dolog az, amikor az üzenetedet egy történetbe ágyazva, lehetőleg személyes történetbe ágyazva adod át a közönségnek. No hát akkor szeretnék élni ezzel az eszközzel. Mondanék egy személyes történetet, amivel azt gondolom, hogy ez a járulékos költség elég erősen át fog menni. Szóval 13-14 évesen, amikor ugye még általános iskolába jártam, hát úgy elég erősen duzzadt bennem a versenyszellem, meg hát nyilván ebben a korban az alfahím mi volt, hát az embernek elég erősen hangoztatni kell. Ez a csajozás és a túlélés záloga is egyben, tehát ez jó felfogott érdekünk. De ugye a lényeg az, hogy ezek az együtthatók oda vezettek, hogy a pattársammal azon kezdtünk el versengeni, vagy filózni, hogy melyikünk tud nagyobbat üríteni. Hogy úgy súlyra, melyikünk tud nagyobbat, hát szarni, na. Mert hogy ezen kellett versenyezni, nyilván. És akkor megbeszéltük, hogy jó, hát akkor hazamegyünk, otthon dokumentálunk, adminisztrálunk, másnap egyeztetünk. Másnap eredményhirdetés, reggel 8, első szünetbe. Kérdezem én, hogy nem akarom mondani a srác nevét, mert nyilván nem akarom kellemetlen helyzetbe hozni, szóval kérdezem Szabó Dávidot, hogy mondom, Dávid, mi lett az eredmény? Most őszintén nem emlékszem a számadatokra, de a lényeg az, hogy durván elvert. Tehát lealázott, több mint másfélszeres különbség volt a 2 produktunk között, és hát el kellett viseljem ezt, hogy most akkor itt lealáztak, ez van. De az érdekes dolog innen jött, ugyanis így megkérdezte, hogy egyébként figyelj már, Laci, te hogy takarítottad el utána a mérleget? És először így nem is értettem a kérdést, csak aztán így rájöttem, hogy mi a helyzet, mert hogy ugye én ezt úgy abszolváltam, hogy
akció előtt, meg akció után is lemértem magam. És akkor a kettő különbsége kiadta a produktumot. Ő egy kicsit másképp közelítette meg a témát. És ezt egy fürdőszobai mérleg bánta. Szóval, hogy pontosan erről beszél, remélem átment az üzenet. És most már tudjátok, hogy miért nem közvetítjük élőbe ezt az adást. Ezt csak ti így tudjátok, 4 szem közt 300-an. Szóval, hogy a lényeg az, hogy az eredmény ugyanaz lett, nyilvánvalóan, de nem mindegy, hogy milyen járulékos károkkal. Úgyhogy ezt is lehet a fejlesztés, mert mondjuk ha valaki elmondta volna neki, hogy így is lehet art mérlegelni, akkor lehet, hogy előrébb van.